Sziasztok, KV300 vagyok, és itt van velem Venis, Haj, és Engima 76. Ali, És most Katarina idézni fogok, ami nagyon nem megy. én meg először jártak Tindamérrel, szóval. Vettek nekem. füstöl a billentyű, vigyázzál. És kettő enemy mides van, úgyhogy nagyon zsír. Ki van fönt? Jó, Wukong, azt mindjárt el is kapják. Remélem, hogy a trash nem húz ki toronyaló. Trash van? Igen. Hallod? Ide kéne majd tenni egy láthatatlan őrszemtöltemet valahova, ide. Mert ide. Jungle, és akkor az úgy, ott a G is. Szárny a csatornám neve. El vagyok, hagyjál már, bent vagyok játékban. Ó, itt a trash. Én, Sucsi. Ez még egy csatornám nem itt is jegyezzem, még nem vártok el egy kicsit Meg sokat. nem Jó, Amúgy Angry Bird 300. akkor jó. Én lesz ez a trash kato ellen. Rá én azt a fajot veted. Ja, hát jó vagy már. Ala. Szerintem bár. Hagyjad már, máma, mikor hazaértem, hogy elkezdtem csinálni az elsőt. Azt olyan fajjal csináltam, hogy becsúsztam turret alá. Kicsit túlcsúsztam Yasuóba. A Zeni beszállott, és ott haltam meg. És vagy háromszor játszottuk ezt a Zenivel, aztán oda sem mertem menni a turrethoz. Jó, Isten. Na. Most már trash. Jó, Épp. én már öltem is egyet. First Öt. blood. First blood a miénk. Várjátok, Bill. Segítsen már valamit, ember. Csak várok, hogy jöjjön segíteni, de nem segít. Szóljál, ha segítsek minden. Ja, Itt nem senki kell. miatt jött. Elég Hát. ratyányunk van. Ását. Mindegy. Kik első? A izégen. Be a elvel megcsináltam volna, csak becsol. Új, új. Mi nulla assziszt. Hagyjad. Hagyjad. Anyád a káses. Az igen. Na most lehet jönni, 100%-os dű. Most több a damage elvileg. Mindjárt meglátjuk. Nem? Ó, annak a jének ott alig van HP, hát én oda teleportálok. Kinek kevés a HP-ja? A jének. Ne, nincsen ignite-om. A fenébe. Ja, hát igen, mivel az elég felhasználtam. Ez melyik is már alig izéltem. Még nem sülhető el. Jött Megfélem a ne. Nem szabad. a kotát. Csúnya trash. Kotát! Legyen már ultim. Miért nincsen Sokkal ultim? jobb lenne, ha veled, mert megértem, mert Skype-olunk és meg tudnánk érteni. Hát igen, de most Nem segít! Ott jelzem neki, hogy kapjuk el, tehát célpontot, de nem tudja, hogy mi a helyzet. Szerintem figyelj, jaj, már fönt van trash, jó? Már akartam szólni. már egy jó ideje. Na, vagyok. Ó, Ajajajajajajaj! ez olyan elég pedofil hang volt. Tudom. Venice barátunk átment pedomacba, és a trash megöltem. Ó, ez milyen jó szép kis kill volt.
Mivel kaptad el, melyikkel? Húva? Ráugrottam elve, Q, dupla V és meghalt. Langyulok, vigyázzatok. Fúj. Csak még nem kéne. Csak nem kéne komolyan venni. Uram, atyám. És Itt megöltük a Yee-t, yeah! És bent afkol a turret alatt. De AFK, aztán turret alatt. OMG. Mindegy, én még mindig nem kell, hogy hadeszpannolja. Jó van, ha... Kelljem először az el, inkább nem? Nem? A föld. Trindával? Ah. Várjál, mi az Zelda forgás? Igen, Akkor az a jó. az. Azt aztán szerintem a izét fogom A elérni. Q-t. EQ. Mivel Minden a Q az heal. A W-re meg hiába pakolsz max a range lesz nagyobb, de Visszajött. nem így is utána forogsz, ha bírsz és annyi. Fú, Trinda, a izé semmit, Trash semmit sem csinált szinte az egész meccsen eddig. Megnézte valaki Lószki, nem mondom, hogy helyzet? Én nem. Megnézted meg? De nincs is itt a telefonom, úgyhogy most nem is fogom. Jó, van ultim is. Hát Most nagyon gyönyörűen elkapom azt a Mr. Cheat. eltűnöm. Cheese! Ez most lett is hülye. Ezt már nem tudta becsorni. Jó. Hú, de arra tudod a népet hallgatta. 4-0-0, hát most... Add már szerencsétleneket, ember. Na jó, most már azért rossz fagnolok. El egy kis móna. Lemenjek segíteni? Nem kell, nagyon jó tartjuk, tehát ez a kata itt semmi sem tud csinálni ellenünk. Meg a Trash még csak 4-es. Én meg már 6-os. Én 7-es. Jó, igaz, én midezek. Ja. Először kicsit megyek egy kis életet erőre, hogy legyen valami. Na mi lett? Pedal Maci. Na nézzek, midre közben. Megkapod? Meg lesz? Kevés hp van, szóval inkább ne szerintem. Menj haza. Jaj, van redem. Ja? Meg csak 5-ös. Meg be van töltve az ultim, úgyhogy nem igazán félek. Tök jó adott Trindamér igazából. Nem rossz. Ja. Én leteszek azért egy wardot, be tudjak ugrani, hogyha rosszul jönnék ki. Valamiért óvatosra én engem óvatosságra. Jó. Vissza is- De egy meg úgy hallottam, mintha a Trindamérnél fullon van a dű, akkor jobb a damage-e. Azt mondja, haha, run, run, oké, oké, érted, fél AP van neki, még azt én vagyok a noob. Ő van 0-3-ba, meg ő vesz jungle itemet midre, de igen, biztos én vagyok a noob. Jó, most már azért vissza még. Ha bár torony alatt lehet még meg tudnám ölni, de inkább nem. Paromkodok. Igen, Jöjjön már ki, hogy kapna? Lehet. Na, gyere. Na most, gyere! Gyere! És ulti! És nincs! És bemegy érte? Ne szórakozz csak. Úristen! Bementél tehát. meghalt. Ha mert utána megy. Istenem, mi ez a gyerek? De akar vele. Ja, meg a kezdjük. Azért én nem tudom, én megértem azt a Wukongot, mi akarja reportolni a teamjét. Ja, peralba vagy. Aha, hát nekem mindig be van kapcsolva. Most rányomok egy kút, imádom ezt a heal, de...
Jó. Jó, van, hagyjad már szerencsétleneket. Hagyjad már, még buildem sincs. És hittem, hogy a Master G junglezni fog. Én is. De nekem az se baj, hogy itt van, azt engem figyel. Jaj. Állj meg. Trash az hogy áll? Mindjárt lemék már nektek. Szerintem AFK a trash. Szerintem is, mivel level 4 óta nem is látta senki. Ez 7 izéje van csak. Nektek nem kell oda le segítség? Hogy csak még szerintem szóló botba is jobban menne. Mert szerintem én ezt a katát, vagy azt a katát, aki nálatok van, én azt lazán lenyomom. Mivel nagyon nincsen semmilyen plusz AD-t build-el. Az ilyen. A betűt a teleportom le még hozzátok, jó? Jó, menjek addig midre? Ne gyere. Tartsd a saját lényedet. Jó. Na, ezt még megveszem. 1082 életerő. Oké, sebzés. Na, hogy köszönjük. Júj, bocs. Nézd, mit írt a I. Ja, nem látod. Neked nincs feral, ugye? Ja. Így írta. Új. Ujjajjaj. Azt szerint. Várjál. Eleve az a helyes írás, érted? Vagy. Hát én lepetézek. Hát tudom, hogy vagy. Gratulálok. Bukongnak milyen statja van? Nem túl jó, akkor bebírom szedni. 2-0. Megint Bukongot pin? beszedem. A názus se áll túl jól, úgyhogy... Talán meg tudom őket ölni. Oké. Én meg el vagyok egyedül. Csak haza. Ó, megállítottam ki. Ja, te meg ő. Hát ott volt a názus is a bokorba. Arra meg Ja. nem igazán számítottam. 2v1 volt. Aha. Hova Jaj, mennek le? De azaz... nem, azt kérdezte, hogy a trash kilépett. Nem mond. Ja, én azt hittem mondja. Nem, trash kilépett, nem ért kérdőjelet, mondta. Ja. Ja, mindegy. Azért nézem, hogy mit beszélsz. Kótyagos vagy. 14-5. Kár, hogy nem néztük meg a meccs előtt. Rossz lenne, hogy mennyi a... Mondjuk nekem még itt a telefonom, tehát még mindig van. Nekem nincs de le mindjárt kihozatom gombot. Fotót mindig visszamegy, annyira Ne, ideg. kihozatom bukonga a telefonomat a szobámból. Aha. Azt a katát amúgy megnézném szívesen, hogy hány szintű. Az zenemi katát? Aha, Nem tudom, de nagyon debil, mivel a date builder. ez nagyon... Szerintem ez Polland vagy mi? Nem, ez az szólóbotozók! Így ne! Hú, egyet rámütött a Nem klub. vagyok jó angolos, szóval ezt most csak úgy leírom. Nem, szólóbot. Ezt csak leírtam, hogy ott beteszi egy bardot. Oda... Azt csak úgy mondják, hogy oda nem kellett volna, csak állj. Mindegy, most leírtam. Jó, elismert. Hoppá! Elvitt az Ignite. Na, a Wukong azt tud játszani, az tényleg enemy. Hiha. Most rányomok egy kis dűt. Hagy legyen. 9-2-ben vagyok, szerintem nem is olyan rossz.
Tényleg vissza. Tuti itt van benne, nem ott van. Azt hittem, hogy bent vannak a korban. Na ott halott vagy. Hova? Elultizott? Ki? A kata. Nem. De megúsztam. Hát azért még nem ultizik el, mindig inkább ne baromkodj. Igen. Szerintem szóljunk neki, jó, Fidesz visszajön. Az úgy jó, és inkább ne szólót. Nagyon 60. Ám már akartam mondani, hogy toppes van előttem, vagy... Neked van 80, nekem meg 62. Hát Na, összekapja. Nem. azért nem tudom, miden vagyok, úgyhogy nem annyira csodálom. Ja, amúgy ja. Még hogyha Yasuóval lennék. Jó, Új. igen. Egyébként azért nem jöttem Yasuóval, mire ugye az előző Rá videó még már Yasuó és így nem. Á, meg látta a Wukong, hogy jövök. Vuki! Hol van? Taníts. Jelöld! Nem tudom. Ott, jönni fog egy enemi. Gondolom kata. De most jön, jó, most jönne jó, ha belépne a játékba. Ja. Könnyű lenne megölni. Jó kis feed lenne. Nézd már, az Ashit megöli a Yi. Azt hittem, Ugyanannyi. Nem betette a wardot. Én is beteszek. ez semmi ez a Yi-hez. Úgy az enemi ott már 10-es. Szóval hagyjuk már azért, ne farmoljon annyit. Farmolhat szépen a Miért te anyas vagy 9-es? 10-es most már. Aj! Jaj, hogy ez 3v1 már! Az négy. Jaj, itt az enemi. Itt ki. Help, itt a Vuki! Bocs, nem bírtam, nincsen teleportom, én mire leérek, azok elmennek 5 Segít. irányba. Jó, megúsztam. De mondom, nincs teleportom, most oda mentem volna, azt ultival ledaráltam volna mindent valahogy. Itt a Wukong, a Nasus is. Ott volt mind a 4 kivéve a Master Yi. Jöjjön már össze a pénz. A izét akarom, a vérszomjas hidrát. Jó, topon beüttünk még egy tornyot. Most segít, most gyere majd át botra beütni a tornyot. Oké, még. Hogy valami tornyot hagyjussunk be már mi is így boton. Mindjárt segítek már Wukong. Wukong? Mi a Wukong? Következő menet lesz még. Na, jössz. Szerintem Várjál. ott a Először elmégy kitemél, jó? jó, nyugodtan. Van portod. Nincs. 2 perc. Na most feltöltöttem a dühömet maxra, szóval ezt most nagyon beszívták. Újt is van. Az jó. Én most veszek egy real Fullos rösztekkel. botot. De miért? Újha, nincsen a bokorban. Wukong az mennyi van? Ja, 5-3-on, Magic Penetration és cipő. Magic Penetration, Magic Resistes. Mennyi a Magic Penetration-em? 30 per 0%. Hát ez nem rossz. milyen izéid vannak? Mi? Jó. Nem, ezt beütjük szerintem lazán. Más simán. Jó. Értél? Bocs. Nem van. Van elég farmom, 100. Inkább az ultit fejlesztettem. 1.07, nem mondom ki, mert még ez a... Feladták. Szilárd megszól. Na hát akkor erről ennyit. Ez is ugyanúgy végződött, mint az előző. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Iratkozzatok Sziasztok! fel és lájkoljatok. Sziasztok!